Sziasztok, itt vagyunk a keleti pályaudvaron, és a mai videóban utazni fogunk a 120A vasútvonalon, méghozzá az S60-as személyvonattal, hiszen nagyon régóta szeretném beutazni ezt a vonalat, mert még nem tettem meg. Igazából csak Rákoshegyig közlekedtünk vele, vagyis Rákoskertig, bocsánat, odáig eljutottunk, viszont az agglomerációban még nem jártam, és érdekes állomást fogunk majd megnézni. Viszont miatt belekezdünk, szeretnélek már most megkérni az elején titeket, hogyha fel vagytok már iratkozva, akkor egy lájkkal, illetve egy kommenttel segítsetek, hogy minél több embernek kiajánlja a videóimat, hiszen évvégére szeretném elérni a 3000-et, ha pedig nem vagytok még feliratkozva, azt tegyétek meg. Közben mögöttem láthatjátok, itt le van kordonozva az a rész, amikor még 2014 előtt átadták ezt az új keleti pályaudvart, akkor még használható volt, egy jó kis közösségi tér, majd aztán megjelentek itt olyan alakok, akik csak italoztak, meg rongálták itt a környéket, és azóta is le van zárva, és nem történik ezzel semmi. Eléggé undorító egy ilyen fontos nemzetközi pályaudvarnál, hogy egy ilyen helyszín található, de látjátok, itt Magyarországon úgy oldják meg, csak hogy lekordonoznak dolgokat, de tényleges felújítás nem történik. Na mindegy, ennyi volt a én kis panaszkodásom, menjünk be a vonathoz. El is értük a vonatunkat, itt áll mellettünk egyébként a Rémjet, én Rémjetnek hívom a győri tapasztalataim után, mert hiába szép és modern vonat, hogyha ilyen, filléres alakok utaznak rajta, és hát igen, kisszel megyünk, csúcsidő van, úgyhogy pont nem a legjobbkor jöttem. 15 óra 17 van, 15 óra 20-kor fog indulni, sok iskolással tele van az egész járat. Ilyenkor kell is a kiss ide, a nagyobb befogadó képesség miatt, és akkor szépen haladunk majd. És az a terv, hogy Mendén fogunk leszállni, amint ha jól láttok, 15 óra 56-ra fogunk odaérni. Tehát az azt jelenti, hogy egy jó 26 perces utazásunk lesz, és hát Mendén szeretnék körbenézni, mert van egy nagyon szép kilátó, illetve hát ugye addig is vizslatjuk itt a vonalat, úgyhogy ez inkább ilyen vonatos vlogolás lesz, a vonatból való vlogolás. El is startoltunk, itt volt a Taurus, és az elég nagy sebességgel haladunk, kemény 40 km/h, pedig itt így nem szokott menni a vonat, hanem így a 20-szal szokott döcögni. Úgyhogy igen, és ott láthatjátok távolba az egyiptomi kocsikat, amiket már meg is festettek, ha jól látom. Ó, nagyon csúnya. Bocsánat, ez nem is az egyiptomi, bocsánat, DB-s kocsi. Azért kevertem össze, mert az is fehér színű, és így messziről nem tudtam gyorsan megállapítani. Szóval Deutsche Bahnos. És szépen haladunk, hát a Budapest szakasz nem fogom videózni, mert azt már megtettem milliószor. És megérkeztünk Rákoskertre. Ja, jól emlékeztek, akkor volt korábban egy videó, ahol Fecske Ingával jöttünk el idáig, és hát innen tovább még nem voltunk, úgyhogy érdekes szakasz lesz. Egyébként elég sokat késünk, már 8-9 perces a késés, és még el se hagytuk Budapestet, de hát nem is a MÁV lenne, hogyha ez nem így lenne. Úgyhogy ha beterveztek egy utazást, akkor ne mondjátok soha a menetrend szerinti érkezést, hogy hány perc az út, kalkuláljátok rá még egy jó 10-15 percet, mert ez itt mindennapos sajnos. Elég gyorsan megtörtént az utascsere, úgyhogy szeretnék visszahozni a késést, le is faragtak most 1 percet, 10 perc helyett most már csak 9 perc a késés, úgyhogy ha sikerül ezt valahogy visszahozni, az jó lenne. Bár idáig még 99 km/h-nál nem mentünk többen, és hát a legtöbb helyen, főleg Rákosnál 30-40 km/h volt a maximum, és állandóan megálltunk, ebből jött össze a késés. Most sem fogjuk elérni talán a 120-at, pedig alkalmas rá a pálya. És akkor most sem egyszer, ha jól értettem. Nem semmi, még csak maglód jön, és a 60-as tábla helyett egy 20-as van, 20-as lassú jel.
Hát igen, itt elég sűrűn vannak pályahibák, és itt volt egy 8-as tábla, tehát hogyha elhaladunk teljes hosszában a szerelvénnyel, akkor 80-nal mehetnénk, de már itt vagyunk Maglódon, úgyhogy nem fogunk itt felgyorsítani, max csak kihaladás után, ha csak nincs ott is egy lassú jel. Megen most 20-ról 80-ra, és körülbelül az egész pályaszakasz ilyen. Egyszer megyünk 100-zal, utána 20-szal, utána 80-nal, utána 30-szal. Tehát nem irigylem a mozdonyvezetőt, vagyis illetve a vezért. És megint fékezünk 80-ról. Legszebb. Imádom. De nem csak a pályasebesség változik, hanem a táj is, hiszen egyszer ilyen erdős részen megyünk, egyszer töltésen, egyszer itt a puszta közepén, úgyhogy eléggé változatos és szép házak vannak, de ahhoz képest kellemes környezet, meg tényleg van itt mit nézni, úgyhogy nekem tetszik ez a vonal, tényleg valamit kellene kezdeni ezzel. Most már megint 99-en megyünk, eddig az előbb 60-nal döcögtünk maglódi nyaralóknál, és hülyétek meg, mindjárt hamarosan megint fékezünk. Már Gyömrő jön, és utána már szállunk is Mendénél. Igen, itt jön a satúfék. És itt vagyunk Gyömrő állomáson. Gyermek is állunk. Az a baj, hogy pont nem tudtam bal oldalra ülni. Pont most álltak fel innen, az utolsó előtti megállónál, pedig onnan sokkal szebben és jobban tudtam volna videózni, mert a állomások többsége baloldalt volt. De hát mindegy, itt volt hely, amikor felszálltam. És igen, most is itt van baloldalt. Hát, ilyen egyszerű. Nem mondhatni, hogy ezek ilyen szép állomások. Inkább csak funkcióját tekintve hasznosak. Mindösszesen 10 perc késéssel sikerült ideérni, óra 7-re, 57 helyett, úgyhogy hát annyira késtünk, hogy már a mögöttünk lévőt is feltartottuk, ő is már 3 perc késésben, de Budapest felé elméletileg időben közlekedik. 16:33-as, nem tudom, hogy fogom elérni 23 perc alatt, mert fel akartam menni itt a kilátóba. Annyira nem volt izgalmas egyébként a vonal, mint amire számítottam. Egyébként azért is jöttem el ide, hiszen játszottam még a Open BVE-ben, amivel szerintem ti is nagyon sokat játszottatok, akik vasúti rajongók vagytok. A keleti pályaudvar Mende szakaszon, méghozzá Kisszel is, meg Flörttel is, és kíváncsi voltam, hogy mennyire fedi a valóságot. Hát nem annyira. De az nagyon szegényes a grafika, mint ami a valóságban van, úgyhogy hát nyilván ez nem arra való, de az ívek, meg minden más, ez teljesen egyforma, meg ugyanígy néz ki. Egyébként nem túl izgalmas állomások, de mindjárt mesélek is a történetéről, csak menjünk el. Hát ez a szokásos vasúti aluljáró, ami megfigyelhető a teljes vonalon, és hát akkor mesélek egy kicsit itt a 120A vasútvonalnak a történetéről, ugyanis 1882-ben hozták létre a vasútvonalat, és sokan nem is tudják, hogy régebben egyébként Józsefvárosból közlekedtek errefelé a vonatok, és ugye a MÁV megvásárolta magának, és 1973-ban villamosították ezt a szakaszt, és ugye később átkerült a keleti pályaudvarra, azóta is onnan közlekedik, és 2021-től járnak már Kisszek is rajta, illetve a 2000-es évek elején 2000 és 2002 között volt egy felújítás, akkor alakították ki ezeket a SK plusz 55 cm magas peronokat, és akkor történt meg a vonalnak úgymond a rekonstrukciója, hogy gyorsabban tudjanak közlekedni a vonatok. 120 km/h maximum sebesség van. Egyébként ez a 120A vasútvonal
a nagy 120-as vasútvonalnak a része, viszont ez a 120A az Budapest keletitől Szolnokig tart, még a rendes 120-as pedig Szolnoktól Békéscsaba felé. Nem túl izgalmas az állomás környezete, bár a másik oldalon van a felvételi épület, de errefelé egy járda nincsen kialakítva, úgyhogy itt a autók között az úttesten kell közlekedni, és látjátok, hogy vannak iskolás csoportok is, ezért ez nem túl biztonságos számukra, úgyhogy nem értem, hogy a település miért így alakult ki. Gondolom akkor még nem számoltak ekkora autósforgalommal, de egyébként azt néztem, hogy a vonat egyébként ilyen Ecser meg Maglód környékén kiürült, tehát ide nem sokan jöttek el, volt bőven ülőhely, már Gyömrőnél már le lehetett volna ülni máshova is. Hát azért erről nem volt szó, hogy ilyen meredek a kilátóhoz vezető út. Azt a mindenit, azt olyan nehéz megmászni. Itt az erdő közepén vezet egy ilyen saras út, legalábbis ilyen földút, nincs is még leaszfaltozva sem, de hát látnátok most előlapi kamerával, szerintem nevetnétek, mert konkrétan terpezben, googolva tudok csak fölmenni előre dőlve. Kérdés, hogy fogunk majd lejutni, nem kéne lefele gurulni a hegyről, mert ott a főút. Kiköpöm a tüdőmet. De hát eljöttem, hogy megnézzük fentről a várost. Mondjuk nem volt túl hosszú a séta, csak meredek volt. Itt vagyunk is a Mendei kilátónál, ahol szépen fölmegyünk és hát kinézünk a városra. Most erre tartom a kamerát, mert nem akarom, hogy másokat lefilmezzek. Úgyhogy inkább csak erre. Nem zavarok senkit. Wow! Elég szép kilátású nyílik ide. Békás-Megyeren is csinálnának ilyen kilátót a Kálvária-dombra, ezt mai napig mondom. Egy zavaró tényező van, hogy itt vannak fák, de hát érthető. Így néz ki a táj. Nagyon szép. Itt laknék, akkor én biztos járnék minden nap. Milyen jól el lehet lenni haverokkal, vagy akár a páratokkal. Úgyhogy van itt látnivaló. Nyilván vannak ilyen gyárkémények is, de templomtornyok is. Nagyon kis szép. Én szeretem ezeket a kilátókat, tudom, hogy nem szeretitek ezeket a videókat, de én értékelem, és nagyon szép, hogy a település egy ilyen völgyben van. Tehát megnéztek, itt is hegy van, vagy domb, meg ott is, és kettő között van maga a település. Elképesztő látvány, tényleg nagyon szép. Hát nagyon recseg a fa. Egyébként ennél többet nem lehet erről megmutatni, csak körbe akartam itt nézni, ezért képes voltam ide leutazni. Illetve hát ugye magán a vonalon akartam utazni, csak annyira idegestő volt, hogy csúcsidőszak van, mindenki akkor utazik. Korábban nem tudtam kijönni, mert volt otthoni dolgaim is, úgyhogy intéznem kellett a házi munkát, de most így délután ide kijönni egyébként jó volt, csak mondom, hogy a vonaton nem tudtam nagyon filmezni, visszafele még megpróbálok egy kicsit, úgyhogy jobban nem nézek szét itt a településen, mert egy átlagos agglomerációs város, tehát nincsen nagy látványossága, úgyhogy ennyi, úgyhogy találkozunk a vonaton. Közben a Flirt kihaladt Sőisáb felé, és hamarosan érkezik a miénk is, de a 3-as vágányra, 3-as, 4-es vágányt használják, ugye értelemszerűen ott a 2-es, illetve az 1-es, ott még talán a régi peron látható, még a picike, és ott a felvételi épület, ami csodaszép egyébként, nagyon szépen van rekonstruálva, bár itt a nagy kedvence ezen a vonalon az embereknek a maglódi nyaraló, ami valóban modern nyugat-európai stílus, és ugye ott az 5-ös vágány tehervonatok használ, gondolom, hiszen nemzetközi vonalnak is számít, legalábbis Intercity-k is járnak rajta, meg Eurocity-k is, és most mondják be a miénknek az érkezését,
úgyhogy még lefilmezzük a bejövetelt, és talán készítünk még egy-két snittet a vonatból, hogyha találunk úgy helyet, de most már értelemszerűen a bal oldalra fogunk. És jön is a kész, méghozzá a 02-es, ezzel jöttünk fel idáig. Már vissza is fordult Csűsápon. Tudom, mert megnéztem a videót, úgyhogy ez volt a mi gépünk. És el is hagyjuk Mendét. Hát körülbelül fél órát tartózkodtunk itt, még annyit se településen. De mondom, annyira nagy látványosság itt nincsen. Csak a vonalon akartam utazni, és hát ha már le kellett szállni valahol, akkor nem a végállomáson, hanem itt Mendén. Mert itt volt legalább egy szép kilátunk, és nagyon szép ívben haladunk Gyömrő felé, így a naplementében. Nemrég múlt el délután 5 óra, és most fogunk mindjárt behaladni a keletibe. És hát most jön az az időszak, amit én nagyon nem szeretek, hogy már egyre korábban fog sötétedni. Úgyhogy most már egyre korábban kell eljönni, ha videózni szeretne az ember. És Kalauz hölgy nagyot nézhetett, hogy ki ez a hülye, aki az előbb még csak arra fele ment Csűsáp irányába, és most meg ugyanazon a vonaton itt van keleti irányba. Úgyhogy nem tudta gondolom elképzelni, hogy ez hogy lehet, hogy az előbb képzelődött, vagy most képzelődik. A lényeg az, hogy egyébként maga a vasútvonal hangulatos, tényleg változatos tájakon megy, viszont nekem nagyon idegesít az, hogy egyszer 40 km/h-val döcünk, egyszer 100-zal megyünk, utána 20-szal, tehát ez a folyamatos sebességváltás, ami van ezen a vonalon, de hát 24 éve újították föl, és azóta nagyon leromlott az állapota, úgyhogy kéne már tényleg még egy nagy felújítás, hát ezzel kellett volna foglalkozni, nem a hülye kelebélyi vasútvonallal, de hát ott nyilván nincsenek kínai érdekek, hogy az emberek eljussanak Ecserre vagy Maglódra. Na mindegy, politikában nem fogunk így belemenni, de egyébként meg az is probléma, észrevettem, amit én nagyon utálok itt, hogy a keleti pályaudvar és Rákos között fordított közlekedés van, tehát baloldali közlekedés, és Rákos után minden vonatnak át kell haladni a váltón, hiszen a 80A, illetve a 60A különálló szakaszán már jobboldali közlekedés van, úgyhogy nem tudom, hogy ezt miért nem tudják orvosolni, nem vagyok vasúti szakember, hogy biztos tóberendezés, vagy mi az oka, de annyira zavaró és idegesítő tud lenni, hogy minden vonat a bal oldalon halad ki a keletiből, úgyhogy ezt igazán orvosolhatnák már ennyi idő után. Mindegy, köszönöm szépen a figyelmet, remélem tetszett a videó és az én kis beszámoló minden a 120 vasútvonalról. Ha igen, akkor azt fejezzétek ki egy lájkkal, iratkozzatok fel a csatornára, és találkozunk legközelebb is. Legyetek jók, sziasztok!